Every day is a new day, so I will dance and celebrate it. Oh, what a joy it is, heaven teaching me to sing. Shout aloud to the Lord with all my soul. I sing, praise our King, hallelujah. I will rejoice in the Lord always, in everything. I will rejoice in the Lord. Nous vous saluons encore ce soir dans le nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Üdvözlünk titeket ma este is az Úr Jézus Krisztus nevében. Je suis encore dans la joie d'être encore devant votre petit écran ce soir dans vos maisons. És örülünk, hogy a kis képernyőn keresztül beléphettünk a ti otthonotokba. Je suis le pasteur Charles Kabi à Budapest et je crois que Dieu va vous bénir à travers moi ce soir. Charles Kabinak hívnak, Budapesten vagyok pásztor. Et je crois que Dieu va vous bénir à travers les messages de ce soir. És hiszem, hogy a ma esti műsoron keresztül meg fog titeket áldani. Alors nous voulons que tu ouvres encore ton cœur ce soir. Szeretném, hogyha kinyitnád a szívedet ma este, Que le Seigneur puisse te parler personnellement. hogy az Úr személyesen tudjon hozzád szólni. Parce que le temps est proche. Mert kevés az idő. Jésus-Christ revient bientôt. Jézus Krisztus nagyon hamar vissza fog jönni. Il revient chercher son église, son épouse. Ő vissza fog jönni az ő mennyasszonyáért, az egyházért. Alors c'est pourquoi nous voulons te préparer au jour du rendez-vous. Szeretnélek titeket felkészíteni erre a nagy napra. Il revient bientôt. Mert ő nagyon hamar vissza fog Alors jönni. ouvrons nos Bibles dans le livre de Luc au chapitre 15 à partir du verset 11. Nyissuk ki a Bibliánkat a Lukács evangélium a 15. részének a 11. versénél. Alors je répète, nous lisons Luc chapitre 15 au verset 11. Ismétlem, Lukács evangélium a 15-11. Alors, ce message parle de la parabole du fils perdu. Ez a rész a Bibliában a tékozló fiúról szól. Alors, je lis la parole du Seigneur. Az Úrnak az igéje. La Bible dit, Itt azt mondja a Biblia, il dit encore, un homme avait deux fils. egy embernek volt két fia. Le plus jeune dit à son père, És mondta az ifjabbik az ő atyának, mon père, donne-moi la part des biens qui doivent me revenir. atyám, add ki a vagyonomból rám eső részt. Et le père leur partagea son bien. És az atya megosztotta köztük a vagyont. Peu de jours après, le plus jeune fils, ayant tout ramassé, partit pour un pays éloigné où il dissipa son bien en vivant dans la débauche. Nem sok nap múlva aztán a kisebbik fiú összeszedvén mindenét, messze vidékre költözék, és ott eltékozlá vagyonát, mivel hogy dobzódva él. Lorsqu'il eut tout dépensé, une grande famine survint dans ce pays et il commença à se trouver dans les besoins. Minek utána pedig mindent elköltött, támad a nagy éhség azon a vidéken, és ő kezdett szükséget látni. Il alla se mettre au service d'un des habitants du pays qu'il envoya dans le champ garder les pourceaux. Akkor elmenvén hozzászegődik annak a vidéknek egyik polgárához, és az elküldi őt az ő mezeire disznókat legeltetni. Il aurait bien voulu se rassasier des carouges que mangeaient les pourceaux, mais personne ne lui en donnait. És kívánta megtölteni az ő gyomrát azzal a moslékkal, amit a disznók ettek, és senki sem adott neki. Et en rentrant lui-même, il dit, Mikor aztán magába szállt, mondta, combien d'ouvriers chez mon père ont du pain en abondance, et moi ici, je meurs de faim. az én atyámnak mi sok bérese bővölködik kenyérben, én pedig éhen halok meg. Je me lève, Fölkelvén j'irai vers mon père, az én atyámhoz, et je lui dirai, és ezt mondom neki, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Atyám, vétkeztem az ég ellen és te ellened. Et je ne suis plus digne de t'appeler ton fils, traite-moi comme l'un de tes ouvriers. És nem vagyok immár méltó, hogy a te fiadnak hivattassam, tégy engem olyanná, mint a te béreseid közül egy. Et il s'éleva
son père. És felkelvén elménne az ő atyához, Comme il est encore loin, son père le vit et fut tombé de compassion. Il courut, se jetait à son cou et l'embrassa. mikor pedig még távol volt, meglátá őt az ő atya, és megesik rajta a szíve, és odafutván a nyakába esik, és megcsókolgatá. Le fils lui dit, És mondanéki a fia, mon père, atyám, j'ai péché contre le ciel et contre toi. vétkeztem az ég ellen és te ellened. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. És nem vagyok immár méltó, hogy a te fiadnak hivattassam. Mais le père dit à ses serviteurs, Az atya pedig mondta az ő szolgáinak, apportez vite la plus robe hozzátok ki a legszebb ruhát, et revêtez-le. és adjátok fel rá, Mettez-lui un anneau au doigt és húzzatok gyűrűt a kezére, et des souliers aux pieds. és sarút a lábaira. Amenez les veaux gras, Hozzátok elő a hízott, tuez-les, vágjátok, mangeons et réjouissons-nous. együnk és vigadjunk. Car mon fils qui voici était mort Mert az én fiam, aki meghalt, et il est revenu à la vie. feltámadott, Il était perdu elveszett, et il est retrouvé. és megtaláltatok, Il commença à se réjouir. és kezdjenek vigadni. Et arrêtons par là et nous allons partager ensemble la parole. Álljunk meg itt, és megosztjuk az igét. La Bible dit ceci. Azt mondja a Biblia, Il y avait un père qui avait deux fils. hogy volt egy apa, akinek volt két fia. Deux fils qui l'aimaient tant. Két fia volt, akit annyira szeretett. Mais bien aimé dans le Seigneur. Szeretteim az Úr, La Bible dit ceci. azt mondja a Biblia, Le plus jeune dit à son père, hogy a fiatalabbik azt mondta az atyának, donne-moi ce qui me revient. add nekem a vagyonodból az én részem. Je veux vivre ma vie seul. Hadd éljem az életemet, Je veux être indépendant. hadd legyek független. Mais bien aimé dans le Seigneur. Szeretteim az Úrban, Avant que cet enfant parte de la maison, mielőtt ez a fiú elment volna otthon, comme il était dans la maison de son père, mint ahogy az ő atyának a házában, il se sentait en sécurité. ott biztonságban volt. Comme il était dans la maison de son père, Ahogy az otthonában volt az atyám, il expérimentait la bonté et l'amour de son père. megtapasztalta az ő atyának a jóságát, a hűségét. Comme il était dans la maison de son père, Ahogy ott volt az apjának a házában, il vivait dans l'abondance. bőségben élt ez a fiú. Comme il vivait dans la maison de son père, Ahogy ott élt az apjának a házában, tout ce qui était à son père était à lui. minden, ami az ő apjáé volt, az övé. C'est la même chose de ce qui s'était passé dans les jardins d'Éden. Ugyanezt történt az Éden kertjében. Quand Adam et Ève n'avaient pas péché, tous étaient dans la présence de leur Dieu, le Père qui les aimait tant. Mielőtt Ádám és Éva nem vétkeztek volna, azelőtt ott voltak Istennek a jelenlétében. Ils se sentaient aussi dans les jardins d'Éden, dans la sécurité. És ott abban a szép kertben is ők is biztonságban érezték Ils magukat. expérimentaient la bonté, la fidélité et l'amour du Père. És ők is megtapasztalták az atyának a hűségét, jóságát és kegyelmét. Alors le diable est venu pour les tromper. És jött az ördög, és megcsalta őket. Et quand ils ont péché, à ce moment-là, Dieu les a chassés du jardin d'Éden. És amikor vétkeztek, Istennel ki kellett őket űznie az Éden kertjében. C'est de la même manière aussi avec l'enfant prodigue. Így történt a tékozló fiúval is. Il quitta la présence de son père. Elhagyta ő az atyának a jelenlétét. Il quitta les lieux de sécurité. Elhagyta a biztonság helyét. Il quitta le lieu où il expérimentait l'amour de son père. Elhagyta azt a helyet, ahol megtapasztalhatta az atya szeretetét. Laisse-moi te parler ce soir. Hadd beszéljek neked ma. Peut-être que tu es dans le Seigneur. Lehet, hogy te az Úrban vagy, Peut-être que tu étais chrétien. lehet, hogy hívő voltál, Peut-être que tu allais à l'église. lehet, hogy gyülekezetbe is jártál, Tu sentais l'amour du Père. és érezted ott az atyának a Tu szeretetét, sentais la bonté du Père. érezted az atya Tu jóságát, sentais la présence du Saint-Esprit dans ta vie. és az életedben ott érezted a Szent Szellemnek a jelenlétét. Peut-être que tu as fait aussi comme l'enfant prodigue. Lehet, hogy te is úgy jártál, mint a tékozló. L'enfant prodigue a dit non, je vais mener ma vie seule.
Ez a tékozló fiú azt mondta, hogy hadd vigyem az én életemet Je n'ai egyedül. pas besoin de toi, Père. Nincs szükségem rád, atyám. Je peux vivre sans toi. Nélküled is elboldogulok. Donne-moi ce qui me revient. Add nekem a részemet. Je vais partir. Hadd menjek el. Cela veut dire, Ez azt jelenti, ce jeune homme a mis la confiance dans sa personne, dans sa force. hogy ez a fiatalember a saját magába bízott, a saját erejébe. Et la Bible dit ceci. És azt mondja a Biblia, Maudit soit l'homme qui se confie en lui-même. hogy átkozott legyen az ember, aki emberben bízik. Qui se confie en lui-même. En lui-même. Aki saját magában bízik. Et qu'il soit maudit aussi celui qui se confie dans l'homme. És az is átkozott legyen, aki egy emberben bízik. Alors, cet enfant-là s'est séparé de son père. Tehát ez a fiú elment az atyától. De la même manière que Adam et Ève se sont séparés de leur père. Ahogy sokkal régebben Ádám és Éva elhagyták Istent az ő atyát. Mais bien-aimé dans le Seigneur, Szeretteim az Úrban, là où tu es, ott ahol van, peut-être que tu as quitté la maison du Père. lehet, hogy te is elhagytad az atya házat. Peut-être que tu t'es éloigné du Père. Lehet, hogy távolodtál az Et atyától. laisse-moi te dire, Hadd mondjam neked, loin du Père, hogy az atyától távol, loin de ton Dieu, a te tu Istenettől n'es pas en sécurité. nem vagy biztonságban. Loin de Dieu, Istentől távol, loin de ton Père, a te atyától távol, tu ne vivras jamais la paix. soha nem fogod átélni a békességet. Loin du Père, Az atyától távol, tu ne peux pas expérimenter l'amour divin. nem tudod az isteni szeretetet Et megtapasztalni. cet enfant a pris tout son bien. Tehát ez a fiú fogta a vagyonának a Il est rácsot, parti dans un pays lointain, és elment egy messzi vidékre, loin de sa maison, messzire az otthonát, loin de son père. messzire az atyát. Alors la Bible dit ceci. Tehát azt mondja a Biblia, L'enfant croyait qu'avec l'argent, il sera plein de bonheur. azt hitte ez a fiú, hogy a pénzzel majd boldog lesz. Il croyait qu'avec l'argent, il sera le plus heureux de toute la terre. Azt hitte, hogy ezzel a vagyonnal majd ő lesz a legboldogabb a földön. Laisse-moi te parler, toi qui as l'argent. Hadd mondjam neked, akinek pénzed van. Toi qui es riche. Te, aki gazdag vagy. Tu te dis, pourquoi chercher Dieu? Ce sont les pauvres qui cherchent Dieu. Lehet te is azt mondod, hogy minek keressem én Istent, a szegényeknek hagyom ezt. Laisse-moi te dire, Hadd mondjam neked, l'argent ne donne pas le bonheur. hogy a pénz nem adja a boldogságot. L'argent ne donne pas la paix. A pénz nem adja a békességet. L'argent ne donne pas la joie. A pénz nem adja az örömet. Mais je connais quelqu'un, De én ismerek le Dieu valakit, d'Abraham, d'Isaac, le Dieu de Jacob, az Ábrahám, az Izsák és a qui a Jákob, envoyé son fils unique Jésus-Christ. aki elküldte az ő fiát, Jézus Krisztus. Si celui-là est dans ton cœur, par le Saint-Esprit, Hogyha ő benne lakik a te szívedben, c'est alors que tu seras joyeux. akkor örvendez, C'est alors que tu seras heureux. akkor leszel boldog. Alors la Bible me dit, Tehát azt mondja nekem a il Biblia, dissipa tout son bien hogy ez a fiú minden vagyonát avec les prostituées. a prostituáltak. Il allait dans les bars, Ment a bárokba, il allait dans les discos, diszkókba, il a dépensé tout son argent. és az egész vagyonát eltékozott. Vous savez, mes bien-aimés, Tudjátok, szerettek, quand tu as l'argent, amikor pénz van, tu as beaucoup d'amis. akkor nagyon sok a barát is. Mais quand tu perds l'argent, De amikor elveszíted a alors tu pénzedet, restes seul. egyedül marad. Alors cet enfant a tout dépensé son argent. Tehát ez a fiú mindennét elköltötte, Il est resté seul. és egyedül marad. Il lui manquait même à manger. És már nem is tudott mit enni. Il ne savait pas de quoi se vêtir. Nem tudott öltözködni sem. Alors il chercha un homme qui prenait soin des pauvres. És akkor elment munkát keresni egy olyan emberhez, akinek disznói volt. Imaginez-vous l'enfant qui avait un père riche, un père béni. L'enfant commence à manquer à manger. Tehát képzeljetek el egy olyan fiút, aki egy gazdag családból származik, akinek az apja nagyon gazdag, és már nem tud mit enni, éhezik. Et il est resté seul. És egyedül marad. Seul. Egyedül. Dépressif. Depressziós lett. Sans la joie. Öröm nélküli. Sans paix.
békesség. Peut-être que tu es dépressif toi aussi. Lehet, hogy te is depressziós vagy. Peut-être que tu es aussi malade toi aussi. Lehet, hogy beteg is vagy. Peut-être que tu te sens aussi seul. Lehet, hogy te is egyedül Viens à érzed. Jésus-Christ. Gyere Jézushoz, Tu ne te sentiras plus seul. és nem fogod magad többé Viens à egyedül. Jésus-Christ Gyere Jézus et Krisztushoz, tu seras plus dépressif. és többet nem leszel depressziós. Et une chose qui m'a plu dans la vie de cet enfant, És egy dolog tetszik nekem ennek a fiúnak az il életében, est rentré en lui-même. hogy elgondolkozott, Oh, il est rentré en lui-même. hogy elgondolkozott magában. Et il se dit, És azt mondta, oh, dans la maison de mon père, ó, az én atyámnak a házában mais il y a du tout. minden van. Dans la maison de mon père, Az én atyám házában les serviteurs, még a szolgák is, même mes serviteurs, az én szolgáim, à qui j'ai donné des lois, ils vivent dans l'abondance et moi ici, je souffre. Non, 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 non. akiknek én parancsolgattam, azok is bőségben vannak, én pedig itt majd éhen Il halok. dit non, je me lèverai. Azt mondja, nem, fölkelek, Je me lèverai. fölkelek, J'irai vers mon père. elmegyek az én atyám, Et je lui dirai, és azt mondom je neki, péché contre le ciel atyám, vétkeztem az égen et contre toi. és te ellened, Je ne suis pas digne és nem vagyok már méltó, d'être appelé ton fils. hogy a te fiadnak neveztek. Voilà une autre chose qui me plaît. És egy másik dolog is tetszik, C'est l'attitude du père. az atyának a viselkedése. L'attitude du père me plaît. Ennek az atyának a viselkedése megérint engem. Au lieu d'avoir la colère envers son fils, Ahelyett, hogy haragudott volna a fiát, au lieu d'haïr son fils, ahelyett, hogy gyűlölet lett volna mais tous benne, les jours, minden nap il sortait de sa parcelle. kiment az ő telkéről, Il regardait, est-ce que mon fils revient? és nézte, hogy hát ha a fia Est-ce visszajön. que mon fils est en route? Vajon visszajön az én fiam? Est-ce que mon fils revient à la maison? Vajon hazajön az én fiam? Mon bien-aimé dans le Seigneur, Szeretteim az Úrban. tous les jours Dieu te regarde. Isten minden nap rád néz. Tous les jours Dieu regarde à la fenêtre du ciel. A mennynek az ablakánál áll és néz Il téged. te regarde. Néz Il dit, téged, mon fils, és mondja, fiam, ma fille, lányom, quand est-ce que tu vas revenir à la mikor maison? fogsz visszajönni a Je házba? te parle ce soir. Neked szólok, Quel que soit dans les péchés que tu te trouves, bármi legyen az a bűn, amiben vagy. Dieu te regarde. Isten rád néz, Dieu t'attend. és vár téged, Il te dit, reviens à la maison. és azt mondja neked, gyere Même si tu vis dans la drogue, akkor is, hogyha drogozol, il te regarde. rád néz, Il dit, quand que tu vas revenir à la maison, és vár téged, hogy même si tu visszajöjjél. vis dans la prostitution, Hogyha prostituált vagy, le Père te regarde. az atya néz Il dit, rá, mon fils, és mondja neked, ma fille, fiam, lányom, quand est-ce que tu vas revenir à la mikor maison? fogsz visszajönni, Même si tu es voleur, akkor is, hogyha lopsz, il te regarde. rád Il dit, néz reviens à la maison. az atya, és Reviens à la maison. gyere vissza a te Mon hazádba, fils, te reviens à la maison. Fiam, gyere Tous vissza. les jours, il regarde. Minden nap néz Il téged, t'attend és vár téged, afin que tu reviennes à la maison. hogy visszagyere hozzá. Alors, cet enfant prit la décision Tehát ez a gyermek elhatározta et il a magát, couru vers son père. hogy visszaszalad az atyába. Voilà ce que Dieu attend de toi. Ezt várja tőled is Isten, Que tu prennes la décision comme l'a fait cet enfant. hogy elhatározz, hogy visszajöjjél. Ce qui dépend, c'est prendre la décision dans ton cœur. Ami fontos, hogy elhatározd a szívedbe. Alors cet enfant sentait dans son cœur que Dieu l'attire, son père l'attire. Il sentait l'amour de son père qui l'attirait. Ez a fiú is érezte, hogy a szívébe, hogy az atya várja őt vissza, szereti még. Et la Bible me dit ceci. És azt mondja a Biblia, Jésus dit, voici je me tiens à la porte et je frappe. Jézus mondta, hogy íme az ajtó előtt állok és Celui zörgök. que si tu sens qu'il te parle maintenant, alors prends la décision et cours vers le Père. Ha érzed, hogy most hív téged az atya, akkor gyere és szaladj ő hozzá. Alors le Père regardait de loin. Tehát az atya messzire nézett, Il a vu son fils venir. és egyszerre csak meglátta a fiát, ahogy jön Le hozzá. Père courra vers son
fils És az apa elkezdett szaladni ő felé, et tomba dans les coups de son fils. és átölelte őt. Et son fils lui dira, És az ő fia mondta, Père, atyám, j'ai péché contre le ciel vétkeztem az ég ellen, et contre toi. és te ellened. Je ne suis même pas digne És vagyok méltó, d'être appelé ton fils. hogy fiatnak hivatkozz. Prends-moi comme ton serviteur. Hadd legyek egyike a szolgáidnak. Oh, le père dira, je m'occupe même pas de ça, je m'occupe même pas de ça. De az apa nem is foglalkozott ezzel. Je t'aime tel que tu es mon fils. Mondta, hogy szeretlek úgy, ahogy vagy. Il appela ses serviteurs. És hívta a szolgáit. Venez, Gyertek! résistons-nous. Örvendezzünk! Venez, Gyertek! dansons. Táncoljunk! Venez, Gyertek! tuons un veau gras. Öljük le a hízott tulkot! Faisons une grande fête. És Oh, csináljunk egy nagy mon fils ünnepet, était mort. aki meghalt. Il est revenu à la vie. Feltámadott. Mon fils qui était perdu, Az én fiam, aki elveszett, il a été retrouvé. megtaláltatott. Allez, tuez un veau gras, fêtons, dansons. Öljétek le a hízott tulkot, és ünnepeljünk, táncoljunk. L'enfant était sale. És ez a fiú piszkos volt. Cet enfant était souillé Szennyes ruhába volt. parce qu'il dormait et vivait avec les pourceaux. Mert ott ült, ott állt, ott élt a disznók között. Il dormait avec les pourceaux. Il vivait avec les pourceaux. Mert a disznók között aludt, ott élt velük. Les pourceaux symbolisent les démons. A disznók a démonokat szimbolizálják. Les pourceaux symbolisent le monde. A disznók a világot szimbolizálják. Toi qui t'es éloigné de Dieu, Te, aki elhagytad Isten, tu es devenu ami des démons. a démonoknak barátja lettél. Tu es devenu ami des esprits mauvais. Gonosz szellemeknek a barátja Tu lettél. vis avec eux. Velük élsz, Tu manges avec eux. velük eszel, Et tu es sale. és be vagy szent. Alors si tu reviens à Jésus-Christ ce soir, Tehát ha ma visszajössz Jézus Krisztushoz, Jésus va t'ôter l'habit que tu portes, la robe est sale. Jézus Krisztus leveszi a te szennyes ruhádat, Et il va t'habiller d'une robe blanche. és fehér ruhába öltöztet téged. Une robe blanche. Egy fehér ruhába. Cela veut dire, Ez azt jelenti, Dieu veut te restaurer. hogy Isten helyre akar Quand il te állítani. donne une robe blanche, cela veut dire, A fehér ruha azt jelenti, il t'a accueilli. hogy ő befogad Il téged, a pardonné tes péchés. megbocsátja a bűneidet, Il t'accepte dans sa présence. elfogad téged az ő jelenlétébe. C'est pourquoi il a dit, ôtez cette robe. Ezért mondta az atya és a fiúnak, vagy a szolgáinak, hogy vegyétek le róla a Donnez-lui ruhát. une robe blanche. Adjatok neki egy hófehér, Donnez-lui une nouvelle robe. adjatok neki egy új ruhát. Jésus-Christ Jézus Krisztus veut te laver ce soir. meg akar téged most, Par son sang précieux, az ő bárány il va ôter toute sueur de toi. minden szennyet le akar mosni róla, Par son sang précieux, az ő drága il vérét. veut te délivrer de tous les démons. Meg akar téged szabadítani minden démon. Vivre avec les pourceaux, Az, hogy disznóval él, cela veut dire encore az azt jelenti, vivre avec la malédiction, átokkal élni, vivre dans la pauvreté, szegénységben élni, vivre dans l'échec, sikertelenségben élni, vivre dans la mort elle-même. a halálban élni. Cela veut dire vivre avec les pourceaux. Tehát ez azt jelenti, Cela veut dire tu vis loin de ton Dieu. ez azt jelenti, hogy te messzire élsz a te atyád. Alors Jésus est venu te chercher Tehát Jézus jött, hogy vigyen ő hozzá, pour te délivrer de la main des pourceaux, de la main des démons. hogy megszabadítson téged a disznóktól, a démonoktól. Seulement ça dépend de ta décision. De ez a te elhatározásodtól. Oh Dieu est amour. Isten szeretet. Oh Dieu miséricordieux. Isten Oh irgalmas. Dieu plein de bonté. Isten tele van jósággal. Il ne s'est pas occupé de ce qu'a fait l'enfant. És nem foglalkozik azzal, hogy mit tettél, Il l'embrassa. hanem megölel Mais téged. bien-aimé, Dieu veut t'embrasser par son Fils.
Szeretteim, meg akart titeket ölelni az Úr, mint ahogy ez az. Jésus veut t'embrasser Jézus meg akar téged ölelni így. par son amour, Az ő szeretete, par sa bonté. jósága Il által. va ôter cet habit de souillure, És le akarja venni rólad a szennyes ruhát. cet habit de condamnation, Ezt a kárhozatos ruhát. cet habit de tristesse, Ezt a szomorú ruhát. cet habit de maladie, de la dépression. A betegség ruháját, az átok Il ruháját. veut t'enlever ça. Le akarja vetni rólad. Cet habit de malédiction, de la peur, de découragement. Ezt a félelem ruhát, ezt az átok ruhát le akarja venni rólad. Cet habit de découragement, Ezt az elkeseredés ruhát il veut l'ôter le akarja venni rólad. et t'habiller d'une nouvelle robe. És fel akar téged öltöztetni egy új ruhába. Afin que tu commences à mener de bonnes œuvres. Azért, hogy jó cselekedetekben Une járj. robe blanche signifie encore de bonnes œuvres. Mert a fehér ruha ezt is jelenti, jó Dieu cselekedet. t'appelle à mener une nouvelle vie Tehát Isten arra hív el téged, hogy egy új életbe kezdjél. dans sa présence. Az ő jelenlétében. Alors quand l'enfant est revenu à la maison, Tehát amikor ez a fiú visszajött az atyai házhoz, quand on l'a habillé, amikor őt felöltöztették, alors il se sentit encore en sécurité. akkor újra biztonságban érezte magát. Alors il a senti qu'il a retrouvé l'autorité et le pouvoir qu'il avait perdu. Akkor úgy érezte ez a fiú, hogy újra tekintélyt kapott, hatalmat. Alors Jésus te dit, reviens à la maison mon fils. Tehát Jézus neked is mondja, gyere vissza a házba. Et il va te revêtir encore de son autorité et de son pouvoir. És neked is oda akarja adni az ő hatalmát, tekintélyét, Afin que tu domines encore. hogy újra uralkodhassál. Afin que tu règnes encore. Azért, hogy uralkodjál. Laisse-moi te dire une bonne nouvelle. Hadd mondjak egy jó Si hírt, tu es rempli de la présence de ton Père, hogyha az atyának a jelenléte van benne, si tu es rempli de la présence du Saint-Esprit, hogyha a Szent Szellemnek a teljességével vagy betölt, alors tu vaincras les puceaux. akkor te is le fogod győzni a disznókat. Cela veut dire, Ez azt tu jelenti, vas vaincre les démons, hogy legyőzöd a tu démonokat, vas vaincre les diables, legyőzöd a tu sátánt, vas vaincre la maladie, legyőzöd a tu vas betegséget, vaincre la malédiction, legyőzöd az tu vas áldozatokat, vaincre la pauvreté, legyőzöd a tu vas szegénységet, vaincre l'échec, legyőzöd a tu vas vaincre sikertelenséget, la haine, legyőzöd a tu vas gyűlöletet. vaincre les diables lui-même, tu vas l'écraser parce que Jésus-Christ te donne l'autorité et le pouvoir qui est dans l'habit, qui est dans la robe. Legyőzöd az ördögöt, mert Jézus már legyőzte őt, és ad neked hatalmat és tekintélyt újra. Et te redonne la robe pour vaincre. És visszaadja ad neked szép fehér ruhát. C'est ça la bonne nouvelle que je partage aujourd'hui avec toi. Ez az a örömhír, amit el akartam nektek mondani. Il dit, donne-lui les souliers. És azt mondta az apa neki, hogy a szolgáknak, hogy adjatok neki új cipőt Qui is. symbolise encore Ez szimbolizálja qu'il a reçu encore l'autorité azt, hogy kapott újra tekintélyt, d'être appelé enfant, hogy Isten fiának d'être neveztesse, appelé fils. hogy fiúnak neveztesse. Alors, ce soir, si tu reviens au Seigneur, il va te donner les souliers. Tehát, hogyha visszajössz most az Úrhoz, ad neked újra cipőt. Cela veut dire, il te restaure. Azt jelenti ez, hogy újra helyreállít téged. Il rétablit ton autorité dans sa présence. Visszaadja neked a tekintélyt, hogy visszajöhessél az ő Les jelenlétében. souliers symbolisent encore les ailes de l'évangile. A cipő azt is szimbolizálja, hogy az evangéliumnak a buzgósága benned lesz. Toi qui allais dans l'église, Te, aki jártál tu gyülekezetbe, te poses la question, és felteszed est-ce magadnak que a Dieu m'aime kérdést, encore? hogy Isten szeret még engem? Dieu peut encore m'utiliser? Isten fel tud még engem használni? Reviens seulement au Seigneur. Csak gyere vissza az Úrhoz, Il va te donner les souliers. és ad neked cipőt. Il va rétablir ton autorité. Vissza fogja adni neked a tekintélyedet, Et tu vas encore régner. és újra uralkodhatsz. Avant de terminer, És mielőtt befejezném, et la Bible dit ceci. azt mondja a Biblia, Il dira, donne-lui l'anneau.
hogy itt azt mondja az atya a szolgálatnak, adjatok neki gyűrűt az ujjára. Donne-lui une bague Adjatok neki egy gyűrűt az ujjára. qui symbolise encore Ez szimbolizálja, que le Père veut faire encore une nouvelle alliance avec toi par Jésus-Christ. hogy az atya egy új szövetséget akar veled kötni újra az Úr Jézuson Et keresztül. dit, mon fils, tu es revenu. Azt mondja, te visszajöttél, fiam, hozzá. Je te rétablis. Én visszaállítalak téged. Voici les preuves. Je te donne la bague. És ennek a gyűrű a jelképe. Alors, faisons encore une alliance. Kössünk újra szerződést, Vivons encore dans la paix. és éljünk békességben. Et il y a le sang de la nouvelle alliance qui a coulé sur la croix. És az új szövetségnek a vére már kifolytott a kereszten. C'est par le sang que nous pouvons entrer dans la présence du Père. És az Úrnak a vére által tudunk menni. C'est le sang de l'agneau qui a rétabli notre relation avec le Père. Jézus Krisztusnak a bárány vére által újra kapcsolatunk lehet az C'est le Atyával. sang de la nouvelle alliance qui nous a réconciliés avec notre Père. Az új szövetségnek a vére kibékített minket újra az Atyával. Alors, la bague symbolise encore l'autorité et le pouvoir. És a gyűrű szimbolizálja a hatalmat és a tekintélyt is. Vous savez, dans les anciens temps, Tudjátok, a régi időkben, quand le roi mettait sa bague sur un document, cela veut dire, cela est écrit, ce n'est plus irrévocable. tehát amikor egy király rátette a pecsét gyűrűjét egy dokumentumra, az azt jelentette, hogy az megmásíthatatlan. Alors cela veut dire, si tu reviens au Seigneur, s'il te donne sa bague, Ez azt jelenti, hogy ha az Úr odaadja neked az ő gyűrűjét, donc tu entres dans son alliance. akkor te belépsz újra az ő új szövetségébe. Et personne d'autre ne peut te séparer de lui. És soha többé senki nem tud téged elválasztani tőle. Voilà ce que le Seigneur veut faire dans ta vie ce soir. Ezt akarja tenni ma az Úr a te életedben. Il t'appelle, Hív téged, il dit viens, azt mondja neked, gyere vissza, viens, jöjj vissza, je t'attends, viens, én várlak téged, je vais te restaurer, helyre akarlak je veux te állítani, rétablir. helyre akarlak téged állítani. Reviens mon fils. Gyere vissza, fiam. Alors, mes bien-aimés dans le Seigneur, Szeretteim az Úrban, sachez une chose, tudjatok egy dolgot, que nous sommes dans les derniers jours. hogy az utolsó időkben élünk, Nous vivons des temps difficiles. és nehéz időket élünk. Et bientôt l'Antichrist viendra És nem sokára az Antikrisztus meg fog jelenni, pour établir son royaume et son pouvoir. hogy uralkodjon ezen a Mais világon. avant qu'il vienne, De mielőtt jönne, avant qu'il règne, mielőtt uralkodna, l'Église va partir. az egyház föl fog menni az Úrhoz. C'est pourquoi Jésus t'appelle. Ezért téged is hív. Il dit, voici je me tiens à la porte de ton cœur et je frappe. Azt mondja neked, a szíved ajtaja előtt állok és Et zörgetek. il est écrit, si tu entends aujourd'hui sa voix, n'endurcis pas ton cœur. És meg van írva máshol, hogy ha ma hallod az ő szavát, ne keményítsd meg a szívedet. Ses bras sont ouverts. Az ő karjai tárva nyitva. Ça dépend de toi. Tőled függ. Si tu as pris la décision, Hogyha elhatározod, alors cours, akkor szaladj hozzá. cours vers le Père, Szaladj az atyám. cours vers le Père. Szaladj az atyám. Au moment où je te parle, Most, ahogy beszélek neked, là où tu es assis, ott, ahol ülsz, là où tu me suis, ott, ahol figyelsz rám, Jésus est devant toi. Jézus ott áll előtted. Il te regarde. Rád néz, Il te dit ouvre seulement ton cœur és azt mondja neked, csak nyisd ki a szívedet, et ta bouche és a te szádat, et confesse mon nom. és vald meg a te száddal az én nevemet. Alors le roi des rois, A királyok királya, le Seigneur des seigneurs, uraknak ura, le Dieu de gloire, a dicsőség, le Dieu vivant et le tout-puissant, élő Isten, a mindenható. il est devant toi au moment où je te parle. Ott van előtted, most, ahogy szólok. Il a dit, venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Ő, aki mondta, hogy jöjjetek én hozzám, ti, aki meg vagytok fáradva és terhelve, Et je vous donnerai du repos. és én megnyugosztlak titeket. Voilà, ce soir il veut te décharger. Tehát az Úr ma le akarja venni a te terheidet. Comme il a déchargé
les fils prodigues. Mint ahogy levette ez az atya a fiúnak a C'est terheit. en fait de charger, Ez a fiú meg volt charger, terhelve. charger du péché, Meg volt terhelve bűnös, charger du rejet, elvetettségben. charger de l'amertume. Tele volt keserűséggel. Alors viens Jésus, toi qui es chargé. Te is, aki meg vagy terhelve. Peut-être que tu es chargé, Gyere Jézushoz. tu es chargé de ta maladie. Lehet, hogy meg vagy terhelve egy betegséggel, Tu es chargé de la pauvreté. vagy a szegénységgel, Tu es chargé de l'échec. vagy sikertelenséggel. Tu es chargé de découragement. Lehet, hogy meg vagy terhelve csüggedéssel, Tu es chargé de la peur. vagy félelemmel, Tu es chargé du péché. vagy bűnnel. Toi-même tu sais. Te tudod. Il te dit viens, De azt mondja neked, gyere, je vais te décharger. hadd vegyem le a terheidet. Viens, Jöjj! je vais te décharger. Le akarom venni a Il est terheidet. écrit, si le Fils de l'homme vous affranchit, vous serez réellement libre. És meg van írva, hogy ha az Isten fia megszabadít, akkor valósággal Il szabadít. veut t'affranchir ce soir. Ő meg akar szabadítani téged. Il veut t'affranchir ce soir. Ő meg akar téged most szabadítani. Alors, nous te demandons d'ouvrir ton cœur et de répéter cette prière après nous. Tehát kérjük, hogy nyisd meg a szívedet, és mondd utánunk ezt az imát. Et Jésus va entrer dans ton cœur. És akkor Jézus be fog lépni a te életedbe. Nous te donnons une seconde. Adunk egy kis időt, Une seconde. egy másodpercet, Prends la décision és határozd el magadat, et dis après nous cette prière. és mondd utánunk ezt az imát. Et Jésus va entrer dans ton cœur. És Jézus be fog lépni az életedbe. Alors, ferme tes yeux là où tu es Tehát csukd be a szemedet ott, ahol vagy, et répète cette prière avec nous. és mondd utánunk ezt az imát. Tendre Père, Édes atyám, merci de ce que tu m'as parlé. köszönöm, hogy szóltál hozzám. Oui, je m'étais éloigné de toi. Igen, eltávolodtam tőled. Oui, je vis dans les péchés. Igen, bűnben élek. Oui, je vis dans le mal. A rosszban élek. Mais j'ai entendu ta parole. De hallottam a te igédet. Ta parole m'a touché. A te igéd megérintett engem. Et je prends la décision És most elhatározom, de revenir à toi, mon Père. hogy visszajövök hozzád, atyám. C'est pourquoi ce soir, Ezért ma este, Seigneur Jésus-Christ, Úr Jézus Krisztus, je t'ouvre mon cœur. kinyitom a szívemet. Viens dans mon cœur. Jöjj a szívembe, Viens possède ma vie. és a tied legyen az én életem. Je te reçois ce soir Befogadlak téged ma dans mon cœur a szívembe, comme mon Seigneur mint személyes uramat et mon Sauveur personnel. és megváltómat. Seigneur Jésus, Úr Jézus, je crois hiszem, que tu es le Fils de Dieu. hogy te Isten fia vagy. Seigneur Jésus, Úr Jézus Krisztus, pardonne tous mes péchés. bocsáss meg minden vétkemet. Lave-moi, Seigneur, Mossál meg engem, Uram, par ton sang précieux. te drága véreddel. Seigneur Jésus-Christ, Úr Jézus Krisztus, par ton sang précieux, a te véreddel. efface mon nom dans les livres de la mort. Töröld ki az én nevemet a halál könyvéből, Et par le Saint-Esprit, és a Szent Szellem által écris-le dans les livres des vies. írd fel azt az élet könyvébe. Merci Seigneur, Köszönöm, Uram, parce que tu m'as sauvé. hogy megmentettél. Merci Seigneur Köszönöm, Uram, pour la vie éternelle. az örök élet. Bien-aimé, la Bible dit il y a une grande joie dans le ciel. Szeretteim, hadd mondjam, hogy egy nagy örömünnep van a mennyben, Quand une seule personne s'est convertie. amikor egy ember megtér. C'est pourquoi j'acclame. Ezért ön megtapsolok. Les ciels t'acclament. Megtapsollak téged. Les anges acclament. Az angyalokkal együtt, Les ciels acclament. az egész menny Les pères acclament. az egész menny is Il tapsol. est dans la joie des pères. És az atya örömben van, Parce que tu es né de nouveau. mert te újjá À születtél. partir d'aujourd'hui, tu es enfant de Dieu. És mától fogva Isten gyermeke vagy. Si tu es à Budapest, Ha Budapesten vagy, alors tu peux venir dans notre église. akkor eljöhetsz a mi gyülekezetünkbe. Si tu es loin de Budapest, si tu es dans un pays étranger, Ha messze vagy egy külföldi országban, cherche une église. akkor keressél magadnak egy Là où on gyülekezetet, prêche Jésus-Christ dans la vérité. ott, ahol Jézus Krisztus prédikálják igazságban, Et tu seras béni. és meg leszel áldva. Et maintenant, je vais prier pour tous les malades.
Most hadd imádkozzak minden betegért. Alors mets ta main là où tu as mal. Megkérlek téged, hogy oda tedd a kezed, ahol fáj. Le Seigneur va te guérir maintenant. És az Úr meg fog téged most gyógyítani. La main de l'Éternel Az Úrnak a keze est sur toi maintenant. rajtad van most. La main de Az l'Éternel Úrnak a keze est sur toi maintenant. rajtad van most. Là où tu es maintenant. Ott, ahol Le van. Seigneur te touche. Az Úr megéri. Là où tu es là maintenant. Ott, ahol Le van. Seigneur te guérit. Az Úr Au nom meggyógyít. de Az Jésus-Christ. Úr Jézus Krisztus. Au nom de Az Jésus-Christ. Úr Jézus Krisztus. Par la puissance du Saint-Esprit. A Szent Szellem ereje Et laisse-moi te dire, rien n'est impossible à mon Dieu. hogy az én Istenemnek nincsen Moi, je lehetetlen. crois dans les miracles. Én hiszek a Moi, je csodákban. crois dans les Én guérisons. hiszek a C'est gyógyulásban. pourquoi, Ezért toi qui as l'appendicite, neked, akinek van még gyulladásod, que ça disparaisse maintenant. most tűnjön el Au nom de az Jésus-Christ. Úr Jézus Krisztus Que nevében. l'appendicite És ez a gyulladás disparaisse tűnjön el teljesen. maintenant. Az Úr Jézus Par la Krisztus puissance nevében. du Saint-Esprit. Szent Szellem ereje által. Au nom de Az Jésus-Christ. Úr Jézus Krisztus nevében. Toi qui as des maux de tête, Neked, akinek fáj a fejed, alors que ça disparaisse maintenant. azt mondom, hogy tűnjön el ez a Par la fejfájás. puissance du Szent Saint-Esprit. Szellem ereje által. Au nom de Jésus. Jézus nevében. Toi qui as la diabète, Neked, akinek le cukorbetegség, Seigneur te touche maintenant. az Úr megérint most Il téged. te touche maintenant. Megérint most téged. Alors sois guéri maintenant. Légy gyógyul. Par la puissance du Szent Saint-Esprit. Szellem ereje által. Au nom de Jésus-Christ. Jézus Krisztus nevében. Maintenant, je libère l'onction des miracles. Most a csodának a kenete jön. Si tu ne marches pas, Hogyha nem tudsz járni, lève-toi kelj fel, et marche maintenant. és jár. Au nom de Jésus. Jézus Krisztus Au nom de nevében. Jésus. Jézus Si Krisztus tu ne voyais nevében. pas bien, Hogyha nem láttál jól, si tu vivais dans la myopie, hogyha rövidlátó vagy, si tu es aveugle, hogyha vak vagy, la main de l'Éternel est sur toi maintenant. az Úrnak a keze rajtad van most. Guéris au nom de Jésus. Gyógyulj meg az Úr Jézus Reçois le nevében. miracle. Kapd Reçois le meg a miracle. csodádat. Reçois le miracle. Vedd a te csodádat. Reçois le miracle. Vedd a te csodádat. Au nom de Jésus-Christ. Jézus Krisztus nevében. Au nom de Jésus-Christ. Jézus Krisztus Au nevében. nom de Jésus-Christ. Jézus Krisztus Si nevében. tu as la maladie de tension, Hogyha si tu as la maladie de tension, vérnyomás problémád van, si tu as la maladie d'asthme, hogyha aszmád van, si tu as des problèmes dans ton cou, hogyha a torkoddal van si tu problémád, as mal à la gorge, hogyha fáj a torkod, si tu as mal au dos, hogyha fáj a hátad, je sens l'onction de guérison maintenant. érzem a gyógyulásnak a kenetét. Mets la main là où tu as mal. Tedd rá a kezedet oda, ahol fáj, Tu viendras témoigner és fogsz jönni bizonságot tenni, que Jésus-Christ hogy Jézus Krisztus est le médecin des médecins. az orvosok orvosa. Il est le roi des rois, Ő a királyok le királya, seigneur des seigneurs. uraknak ura. Celui qui est ressuscité le troisième jour. Hey, celui qui vit au siècle des siècles. Il te touche maintenant. Most megérint Il te touche maintenant. megérint Il téged, te touche maintenant. megérint téged. Sois guéri par ses maîtres sûrs. Légy meggyógyulva az ő sebeiben. Si tu étais possédé, Hogyha démonizált voltál, si tu étais possédé, hogyha démonizált je voltál, te déclare libre. most megvallom, hogy te szabad, Libre. hogy szabad vagy. Libre. Szabad vagy. Libre. Szabad vagy. Au nom de Jésus-Christ. Jézus Krisztus Par nevében. la puissance du Saint-Esprit. Szent Szellem ereje által. Oh, je bénis Dieu. Áldom az Urat, Parce que tu es guéri. mert meggyógyultál. Je bénis Dieu. Áldom az Urat, Parce que le miracle est entré dans ta maison. mert a csoda bement a te házadba. Allez, commence à sauter. Kezdjél ugrálni, Commence à bouger. kezdjél mozogni, Commence à toucher ta tête. fogd meg a fejedet, Tes yeux, tes oreilles. a szemeidet, a füledet, Ton ventre. a hasadat. Quelque chose s'est passé. Valami Hey, történt, quelque chose s'est passé. valami történt, Quelque chose s'est passé. valami történt, Quelque chose s'est passé. valami történt, Et tu seras plus la même personne. és nem leszel többé ugyanaz. Nous te bénissons au nom de Jésus-Christ. Az Úr Jézus Krisztus nevében légy Comme áldva. nous l'avons dit l'autre fois,
Ahogy a múltkor is mondtuk, Notre église se situe en Hongrie, à Budapest, a mi gyülekezetünk Magyarországon van, Budapesten, dans le 8e a arrondissement, 8. kerületben, sur Békésy utca numéro 1. a Békési utca 1-ben vagyunk, Alors tu es le bienvenu. és szeretettel várunk. Chaque dimanche, Minden vasárnap nous vous attendons à partir de 16h. 16 órától fölfelé van Isten Et chaque tisztelet, mardi et jeudi, il y a l'étude biblique és minden kedden és csütörtökön à bibliaóra, partir de 18h. 18 órától fölfelé. Alors, nous travaillons avec notre frère ami que nous aimons bien, qui s'appelle Béni, És mi a Beni testvérünkkel együtt munkálkodunk, celui qui est le chef de cette studio. ennek a stúdiónak a munkatársa, Lui, c'est lui le chef de ce studio, le chef. ő a főnök itt, Alors, il va mettre sur votre écran és ő fölteszi a képernyőtökre les numéros de téléphone, a notre telefonszámokat, adresse a mi címünket, et l'adresse de notre site. és a honlapunkat is. En passant, que Dieu les bénisse. Az Úr áldja meg őt, Que Dieu bénisse aussi Maman Gabrielle, notre interprète. áldja meg az Úr a Gabriellát is, a tolmácsomat. Nous l'aimons beaucoup, ça fait 16 ans que nous travaillons ensemble. Szeretjük őt, mert 16 évet együtt dolgozunk. Que Dieu vous bénisse. Az Úr áldjon meg titeket. Shalom. Shalom. À bientôt, bye bye. És a viszontlátás. Imakéréseiket, kérdéseiket és észrevételeiket a képernyőn látható e-mail címre várjuk. A felvételt, a díszletet és a vágást a Sion Design készítette.